Becca! Gyűlöllek! Hiányzik New York, Karen. Nekem pedig te hiányzol, mert te még ott jársz, abban a makacs fejedben. Gyere vissza, Hank. Bob? Bill. Tényleg? Igen, Becca nem akar látni. Akarod, hogy tökön verjelek? Hiába mondják, mégse vagy seggfej. Én meg legszívesebben megölném magam. Zsebhokizás közben? Te tényleg visszamaradott vagy? A maga fajtája kihal. Maga igazi író, igazi férfi, van szíve, töke és esze is. Mel Bimbo piercing? Kettő? Menj csak a lányodhoz. Szia, puci! Mi? Kicsim, kapj magadra valamit, hiszen vendégünk van. Ugyan, szerintem Hank nem most lát ilyet először. Hank? Tim? Tökéletes. Karen Bill lakberendezője volt, mármint itt. És miközben fengsúlyiztak, megbeszélték az élet dolgait. Végül halálos szerelembe estek. Karen például rögtön hanyat zuhant. Apa szerint anyu snob volt. Anyu szerint ő meg rettentő öntelt. De azért lefeküdtek. Másnap apa reggelit csinált. Anyu elmondta, hogy Seattle-ben akar lakni, hogy ott majd beleszeressen. Chris Cornell. Igen. Tednek hívták. A férjedet? Az asszisztensét. Ó, ő. Lehetne rosszabb. Tényleg? Hogyan? Például ahelyett, hogy kiderült, hogy a férjed meleg, az is kiderülhetett volna róla, hogy mondjuk a szientológiai egyház tagja. Én is szientológus vagyok, Hank. Igen? Akkor náci. Nem lenne kedved atomra betépni? Ó. Nem dugnál meg? Na és a szex? Billel? Kielégítő? Jesszusom! Ajaj! Minden király! Szóval nincs más választásom, mint a vibrátorommal a blogodat olvasni. Remek, legalább valaki elolvassa. Szerintem tök jó. Some nights I wish that the